Sziasztok, Arcsi vagyok, és hogy ezt most láthatjátok, hát újabb Minecraft videóval készültem nektek, a Parkour Akadémiának a második részét szeretném most nektek leadni. Hát nem tudom, hogy a Challenge 2 előtt miért nem állítottam le az előző felvételt, de ez már az én bajom. Na tök mindegy, kezdjük is el. Hát most nincs rajtam semmi cucc, szerintem inkább föl kéne tennem. Várjatok. Picit mindjárt leveszem a látótávolságot, mert legutóbb játszottam, aztán videózáshoz ez jobb. Na, oké. Ezt fel is kéne vennem. Oké, hát akkor kezdjük is el. Így ebbe a videóba, általában, hogy minden Minecraftos videóba beszélni fogok a többi videóimről is. Hát a Code 4-et sikerült újra fölraknom, de már megint szarakodik, mert meg legutóbb vettem föl egy részt, meg még egyet, de egyik résznél kidobott, ugye, ott egy zombi. Na, hogy kidobott ilyen 5 percnél vagy mennyinél, a másodiknál meg néhány másodpercnél kidobott már, úgyhogy nem hiszem el, meg kellett volna állítanom Challenge 2-nél. Ja, mindegy, most hogyha el fogok jutni, akkor leállítom. Pályán, ilyen challenge-ekként fogok leállítani felvételt akkor. Hát ugye ez a Challenge 1, és akkor a Challenge 2-t meg már nem ez a második rész, legyen már benne a Challenge 2. Akkor nem fogom leállítani mégse. Hülye, most magamat cáfolom ám. Szoktam ilyeneket csinálni, hogy magamat cáfolom. Na, újra itt vagyok a Challenge 2-nél. Hát, nem tudok aludni. A rohadt zombi ott nagyon idegesít. Nem tudom miért, de idegesít. Titeket nem. De ezt most mondjátok meg, hogyan tudtam leesni, hogyha közben nyomtam a shiftet? Hát ezt nem értem. Na, mindegy. Ja, akkor ezt Challenge 2-nél leállítom, szerintem aztán akkor úgy rakom föl ezt a részt, hogy majd meglátjátok, na. Ne. Na, hát akkor remélem, hogy majd eljutok újra a Challenge 2-höz, aztán akkor folytatom a Challenge 2-vel a következő részt. Na, nézzük csak. Itt vagyok. Ho, na. Hát akkor most így a fölmászás közben el is köszönök erre a részre, hát akkor mindjárt jövök vissza. Sziasztok!